Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és itt van mellettem egy Antbot M5, ami egy olcsó robotfűnyíró. Hát legalábbis úgy olcsó, hogyha azt nézzük, hogy az ilyen húzalmentes, kamerás, GPS-es fűnyírók általában mennyibe kerülnek. Ezekhez képest ez a gép 630 euróba kerül, ami egy kifejezetten kedvező árfekvés, mert ha átszámolod magyar forintra, akkor is 250 000 forint alá fogsz kijönni, és ha megnézed, hogy a piacon más gépek mennyit tudnak, vagy mennyit tudnak hasonlót, akkor azt fogod látni, hogy ez az Antbot, ez egy elég olcsó ajánlatnak számít. De nyilván ezért vannak kompromisszumok is. Elmondok pár adatot, és abból rögtön fogod tudni, hogy vajon a tekertetbe ez a fűnyíró elég vagy nem elég. Az első és legfontosabb dolog, hogy mekkora területet tud lefedni nyírásilag, és ebben ugye 500 négyzetmétert ad meg a gyártó. Ennél valószínűleg tud egy kicsit többet is, főleg, hogyha nem kell minden nap járjon, de hát ugye van egy másik korlát, méghozzá a 2,5 amperórás akkumulátor, ami benne van, az azt jelenti, hogy nagyjából egy ilyen 200 négyzetmétert tud megcsinálni egy szuszra, utána vissza kell menjen tölteni, tehát hogyha neked jóval nagyobb a kerted, akkor lehet, hogy nem fog tudni végezni vele addigra, mire megint el kéne indulnia, és nagyon sokszor lesz újra meg újra töltve az akkumulátor, ami ugye a ciklusszám szempontjából sem előnyös. Szóval, ha ennél egy kicsit több kell, akkor van egy M9 nevű Antbot is, ami valamivel drágább, és abban dupla ekkor az akkumulátor, éppen ezért nagyobb területet is el tud látni. A másik dolog, amit szintén vegyél számításba, hogy ugye ez egy hátsó kerék meghajtású gép, ennek megfelelően a terep képességei azok valamelyes korlátozottak. Ugye azt mondja az Antbot, vagyis a gyártó, hogy akár 28 fokos emelkedőn is fel tud ez a masina menni, de szerintem ez nem feltétlenül fedi a valóságot, illetve nyilván laboratóriumi körülmények között fel tud menni, de egy picit is göröngyösebb az a talaj, amin föl kell kapaszkodnia, vagy ott puhább a föld, vagy akármi, ki fog pörögni a hátsó kerék, és nem fog tudni fölmenni. Tehát, hogyha nagyon buckás kertbe keresel megoldást, akkor nem ez lesz a te géped. Ezen kívül, ami még talán fontos, hogy ez a gép, ez kifejezetten halk, 58 decibeles hangerőt produkál magából, amikor nyír, szóval, hogy nagyon csendesen működik, és hát ugye tud éjszaka is dolgozni, mert bár nincsen rajta lidár, ugye ami a 360 fokos térképezést tenni lehetővé, de 2 darab 150 fokos kamera van elől neki, és ha éjszaka kell dolgoznia, akkor van egy lámpa, amit fölkapcsol, hogy jobban lásson és el tudja kerülni az akadályokat. Viszont nekem az a tapasztalatom, hogy azért az esti időszakban egy alapvetően sötét kertben egy világító, mozgó valami, az sokszor zavaró lehet, szóval ezt adott esetben vett számításba. Na, és akkor beszéljünk magáról a gépről. Ugye itt van a cucc. Először nézzük meg alulról. Az alsó kialakítása ez a klasszikus robotfűnyírós, ami azt jelenti, hogy ez 2 ilyen forgókerék, ilyen Tesco-s bevásárlókocsi kerék, van 2 meghajtott kerék, ami rücskös. Igazából ez egy darabig jó, de aztán ugye eltömődnek ezek a rücskök a sárral, és kapirgálhatod le utána valamivel, ezt én már többször megtettem. És mint látjátok, egy tárcsás megoldás van, aminek 5 darab pengéje van, ugye ez az 5 penge, ez ugye folyamatosan forog, és a pengék ugye a centrifugális erő miatt itt kiállnak ebből a tárcsának a síkjából, és így vágja le mindig a füveknek a tetejét, ugye a fűszálaknak a tetejét. Ugye 7 cm a maximális magasság, amit meg tud hagyni, és 3 cm, vagy talán azt hiszem 2 cm-re ezt le tudja nyújtani, vagy süllyeszteni ezt a tárcsát, és akkor nagyon rövid füvet tud csinálni, de hát nyilván, hogyha egy kicsit hepehúpás a talaj, akkor annak nincsen túl sok értelme. Szóval, hogy között a 2 érték között tudja megcsinálni nyírási magasságot. Ami nekem egy kicsit fájó, de értem, hogy az árfekvésben nem okvetlenül fért bele, hogy ezek a pengék azért kopnak, és hát ugye látjátok, ezek ilyen kis csavarokkal vannak ide rögzítve, tehát mindenképpen egy szerszám kell ahhoz, hogy ki tud őket cserélni, és ugye magától az Antbottól pedig után kell rendelni ilyen penge csomagokat. A Dreaminek ez egy jobb megoldása van, ott egy gyors kioldós megoldással lehet pengét cserélni, azért ez egy kicsit basic-ebb vagy alapszintű megoldás, kelleni fog hozzá egy csavarhúzó. Ha szemből nézzük a gépet innen, akkor azt látod, hogy itt van rajta az a szenzormennyiség, ami segít abban, hogy jobban tájékozódjon. Ugye 2 kamera van, lámpa, és ennek a segítségével tudja, hogy milyen akadályok vannak előtte. Ez a 2 nagy fémes dolog, ez pedig a töltőcsatlakozó, amivel ugye a dokkolóhoz érkezik. És innen a tetejéről megtekintve pedig
azt látjátok, hogy van rajta igazából nem túl sok dolog, van rajta alapvetően 3 gomb, néhány LED és egy nagy stop felirat. Ez egy ilyen klasszikus robotfűnyírós felállás. A stoppot bármikor odamész, megnyomod, leáll, és utána az alkalmazás segítségével tudsz majd vele megoldani dolgokat. Van 4 lámpánk, illetve 3 gombunk, az OK, a nyírjál, ugye ez a MO, meg ugye, hogy menjen vissza a dokkolóhoz, van egy töltésindikátor rajta, és van rajta 4 darab LED, 4G, Wi-Fi, GPS és a 3 szög, ami ugye akkor világít, hogy valami baja van, úgyhogy ezek vannak itt rajta. Na most ebből ugye rögtön feltűnhet, hogy hát 4G is, meg Wi-Fi is, meg GPS is, akkor tud valamit ez a dolog, és a magyarázat ugye ez a felirat itt, hogy RTK-s, ez egy RTK-s fűnyíró, ami azt jelenti, hogy van egy bázisállomása, ami mellett van egy RTK antenna, és az RTK antennával ő mindig szinkronizálja a pozícióját, ami LoRa frekvencián történik, ugye ez kifejezetten erre a célra létrehozott frekvencia, és ennek a segítségével tudja a fűnyíró mindig pontosan, hogy hol van, de hogy kb. Centiméterre pontosan is. Amikor telepíted, akkor ugye az a legfontosabb dolog, hogy a nyírandó területnek valahova szélére tedd le a bázisállomást, de egy olyan helyre, ahol egyrészt tudsz neki adni betápot, másrészt pedig mellé kell állítsál egy RTK antennát, és az RTK antennának olyan helyre kell kerülnie, ahol szabad rálátása van az égboltra, mert ugye az is a GPS jelet veszi. Az RTK antenna ugye összekötetése van a bázisállomással, onnan kapja ugye az áramot ő is, és összekötetése van a LoRa szabványon keresztül, LoRa frekvencián keresztül, magával a fűnyíróval. Ugye van az RTK antennában is egy GPS modul, van a fűnyíróban is egy GPS modul, és a két modul által szedett műholdas jeleket ugye ezen a LoRa frekvencián kommunikálva összeszinkronizálják, és ezzel tudják növelni a pontosságát a fűnyírónak, ami ugye a navigációs képességekre is kihatással van. Éppen ezért marha fontos, hogy hova rakod le. Na most ha elveszíti valamelyik a tájékozódást vagy a jelet, akkor ugye még mindig a másik segítségével azért helyjel közzel megoldja, de az az ideális, hogyha olyan kertbe telepíted le ezt a fűnyírót, ahol hát a fűnyíró is rálát az égre, meg az RTK antenna is rálát az égre. Na, miután ez egy NetRTK-s cucc, ez azt jelenti, hogy ebben a berendezésben van egy 4G-s eSIM, ami 3 hónapig hát ugye tudod használni különösebb extra díj nélkül, 3 hónap után pedig évi 40 eurót kell fizessél azért, hogy megmaradjon az adatkapcsolatod. Kell neked ez az adatkapcsolat? Hát 2 dologra kell. Az egyik dolog, amire szükséged van, hogyha nincs wifi a kertben, akkor nyilván tök praktikus, hogy a fűnyíróban van egy 4G-s SIM, van benne egy rádiós antenna, és hogy a mobilhálózat segítségével eléred a fűnyírót bárhol is legyen az, gyakorlatilag internetkapcsolatot biztosít a fűnyíró számára. A másik dolog, ami miatt, ha mégis van wifi a kertbe, akkor azt gondolhatnád, hogy ez a 4G SIM ez neked egy picit felesleges. De az a helyzet, hogy van egy ilyen lopás védelem is ebben a fűnyíróban, tehát ha valaki megfogja, berohan a kertedbe és elrohan vele, akkor a 4G miatt, meg a beépített GPS modul miatt fogod látni, hogy hova vitte a fűnyírót, mert hogy ugye tud kommunikálni a hálózattal, de alapvetően, hogyha van wifi a kertedben, akkor a 4G-t igazából a fűnyíró nem is használja. Nekem is most azon, hogy nem is ég a 4G lámpa rajta, mert hogy ugye itt van wifi hálózat, és azon áll a fűnyíró, azon dolgozik. Jó, na a telepítés után, amikor megvagy, nyilván a szokásos dolgok megvannak, sík területre tedd le a dokkolót, hogy be tudjon menni, legyen ugye rálátás az égre, legyen a kertnek a szélén, tudjál neki adni betápot. Nyilván vízálló, időjárásálló dokkolóról beszélünk, ha nagyon aggódsz a fűnyíródért, akkor tehetsz rá garást, azt külön lehet megvásárolni, vagy eszkábálsz hozzá valamit, teljesen mindegy, de ha telepítetted a cuccot és feltöltött, akkor ugye jön az a rész, hogy térképezned kell. Ezt elvileg meg tudja csinálni automatikusan is, de én nem bíznám rá. Sokkal jobb, hogyha te csinálod manuálisan. Ez nagyjából ugyanúgy működik, mint a többi fűnyírónál. Fogod a telefonodat, azt mondod neki, hogy térképezés, kapsz egy virtuális joystickot, és gyakorlatilag végig kell menjél a lenyírandó terület szélén, és amikor ezzel megvagy, és esetleg tudod, hogy vannak olyan akadályok, amik fixen ott vannak, és semmi esetre sem menjen oda, akkor pedig végig kell menjél ezek körül az akadályok körül, és bejelölni neki ezt no-go zónának, és akkor azokra a helyekre nem fog menni a nyírás során. Amikor készen vagy, akkor még meg tudod mondani, hogy hol vannak olyan szegélyek, amiket le lehet nyírni. Ugye itt ne arra gondoljál, hogy egy házfal van, meg ne arra gondoljál, hogy egy lépcső van, hanem hogyha mondjuk vannak ilyen járdák a kertedbe, vagy hát utak, vagy ösvények, amik ki vannak rakva mondjuk betonból, járdalapból, vagy bármi egyébből, és mellette nő a fű, akkor ezeket be tudod neki jelölni, és ezekben az esetekben ő
ott fog még dolgozni, hogy egészen le tudjon nyírni a széleknél is a füvet, de ha mondjuk egy támfalad van, vagy bármi egyéb olyan dolog, amihez közel kéne menni, hogy egészen a szélén tudjon nyírni, arra nem lesz képes. Egyrészt azért, mert nem tudja oldalra ki nyújtani, mint egy porszívó, vagy mint a jobb robotok, a tárcsát, amin a forgókések vannak, tehát mindenképpen lesz egy annyi hely a fűszéle és a nyírott terület között, amilyen széles ugye a távolsága, a fűnyíró széle és a tárcsa között, de egyébként sem megy hozzá, még csak annyira közel, hogy nehogy hozzáérjen és összekarisztolja magát, tehát lesz egy 20 centi, amit nem fog tudni lenyírni a széleken, illetve amit nem fog tudni megoldani, az a sarkok, mert hogy ott egy ilyen kis íves területet fog hagyni. Általában azért az a tapasztalat, hogy akinek robotfűnyírója van, annak van szegényírója is, és hát utána dolgozik egy picit a robotfűnyíró munkájának. Ez egyébként nem kifejezetten megterhelő, de ez szokott lenni a bevett szokás, vagy legalábbis akiket én ismerek és van robotfűnyírójuk, azoknak mind van egy szegényírójuk is. Na, viszont ugye hogy működik? Ugye az van, hogy kamerával navigál. Az Antbot azt mondja, hogy 10x10 centis dolgokat észrevesz a fűben. Na most ez akkor igaz, hogyha azoknak feltűnő színe van, mert hogyha ugyanolyan színű, mint a föld vagy a fű, tehát ilyen zöld vagy barna, akkor nem fogja észrevenni, akkor átgázol rajta. És a 10x10 is azért az egy nagyon optimista dolog, mert azért el tud bújni a fűben 10x10 centis dolog úgy, hogy a fűtől se lássad. Tehát én azt mondom, hogy inkább azt mondanám, hogy egy 25x25-ös dolgot, azt már nagy biztonsággal észrevesz. Ez azt jelenti, hogy ha van előtte egy feltekert slag, van előtte egy otthagyott szatyor, van valami labda a fűben, akkor ezeket simán észreveszi és kikerüli. Ami nálam jellemző volt és nem tudta észrevenni, ez például a pingpongasztalnak a lába, az ugye egy nagyon vékony cső, az egyszerűen túl vékony volt neki, hogy realizálja, illetve amit nem vesz észre, hogyha te mondjuk ősszel kupacokat csinálsz az avarból, akkor azt a kupacot azt ő dombnak fogja gondolni, és nyílegyenesen bele fog szaladni. A kérdés nyilván az, hogy nyír a gép, és ez egy relatív egyszerű megoldás. Ugye amikor megvan a terület, amit feltérképeztél, beállítottad rajta a zónákat, ahol nem szabad mennie, beállítottad azt, hogy hol vannak a szegélyek, akkor utána igazából azt kell még beállítsad, hogy mi legyen a vágási irány. Én szerintem az a legcélszerűbb, hogyha az ember ezt úgy állítja be, hogy az egyik szegély mentén állítja be, ami relatív egyenes, és akkor szépen sávokba nyír, tehát addig megy föl le, amíg be nem járja a teljes területet. Természetesen, hogyha vannak akadályok menet közben, akkor azokat kikerüli. Emiatt ugye az akadályok mögötti részt azt nem okvetlenül nyírja le egyből, hanem azokért majd visszamegy megcsinálni. Azt viszont nem tudja, hogy ha lát akadályt, akkor megnézze a nyírás végén, hogy az még ott van-e, és esetleg ha azonnan azóta eltűnt, akkor a helyét is megcsinálja. Ez nincs benne a képességeiben, de egyébként amikor végzett, akkor szépen visszamegy a dokkolóra, és el van intézve. Ugye nyilván lehet időzíteni, vannak mindenféle jelzések, amiket kapsz. Ha például azt érzi, hogy az RTK antenna megbillent, akkor arról kapsz egy értesítést. Ez nyilván azért fontos, mert hogyha nagyon megbillen, akkor az RTK pozíció, a GPS pozíciót megváltozhat, és akkor ha nagyon átrakod, vagy nagyon megbillen, akkor sajnos újra kell térképezned. Ha viszont ugye abból a szempontból is jó, hogyha megbillen az RTK antenna, akkor gyanakodhatsz, hogy valaki piszkálja. De egy nagyon erős szél azért meg tudja annyira billenteni, hogy megkapd a riasztást. Arról is kapsz riasztást, hogyha kikerül a fűnyíród a nyírott területről, ott be lehet állítani, hogy milyen távolságig ne riasszon, és mi az a távolság, ami után már kapjál értesítést, hogy a fűnyíród nincs a nyírt területen belül. Nyilván kapsz riasztást arról, hogyha elakad, nyilván kapsz riasztást arról, hogyha lemerül, tehát hogy minden ilyen apróságról kapsz értesítést, amikkel tudsz utána dolgozni. Van egy logolási lehetőség, amit be lehet kapcsolni a fűnyíróban, és akkor az összes tevékenységet azt egy fájlba menti. Az egyébként én meg is csináltam, mert ugye tapasztaltam bizonyos furcsaságokat, és utána elküldtem a logfájlt ugye a gyártónak, de kiderült, hogy minden egyébként rendeltetésszerűen működött, hanem csak annyi volt, hogy kicsit megmozdult, valami nekiment, meg kicsit megmozdult az antenna, de egyébként atombiztos, stabilan működik ebben a kertben. De ami nagyon fontos, és ez lenne talán a leglényegesebb tanácsom. Tegyük tisztába, hogy ez tényleg egy belépő szintű fűnyíró, jó pofa benne, hogy netRTK-s, tényleg a tájékozódása az kifejezetten jó,
de nem való ez minden kertbe. Ezt általában a felhasználói tapasztalatok, meg a saját tapasztalatom is az, hogy ezt olyan kertekbe lehet javasolni, amik relatív egyenesek, tehát sík kertek, nincsenek benne óriási húplik és bukkanók, nincsenek benne nagyon szűk részek, és van rálátás az égre. Tehát, hogy egy belső udvar, vagy egy nagyon fás terület, ahol a GPS jel egyáltalán nem stabil, ott bizonytalanul fog működni ez a fűnyíró, neki mindenképpen kell, hogy rálásson az égre, nem csak maga a gép, hanem ugye az RTK antenna is, tehát erre okvetlenül szükséged van, és hát amit még tudnod kell, hogyha nagy a terület, vagy olyan a területet, hogy csak egy részén van wifi lefedettség, akkor úgy próbáld beállítani, hogy a bázisnál mindenképpen legyen wifi-d, de hogyha a fűnyíró kitámolyog az internet lefedettségből, és a 4G SIM-et nem újítod meg rajta, akkor offline állapotban lesz a fűnyíró, ettől még miután a bázisállomással LoRaN kommunikál, megcsinálja a nyírást, csak azon a részen, amikor ott van, ahol nincsen lefedettség, azokon a részeken te nem fogod tudni őt elérni az applikáción keresztül, tehát hogyha ott bármi baja van, akkor azzal csak akkor fog szembesülni, amikor visszatérsz te is, és látod, hogy mondjuk valahol elakadt a fűnyíród, szóval, hogy ez mindenképpen egy kompromisszum ennél a gépnél, de összességében azért azt kell mondanom, hogy ennyi pénzért, mint amennyire kínálják ezt az Endbot M5-öt, ennyi pénzért ez ilyen közepes méretű kertekbe, kevés bukkanóval, kevés tereptárgyal és tiszta ég mellett hatékonyan működik, gondtalanul használható. Az egy dologod van, hogy néha letakarítod a kerekét, hogy ne pörögjön annyira ki, hogyha beleragadt a sok sár, és megtörlöd ugye az elején a kamerát, hogy ne legyen problémája a látással, valamint amit még meg kell csináljál, hogy időről időre cserélned kell benne a késeket, és ezeket pedig utána kell rendelned a gyártótól. Lehetett volna ebbe még plusz dolgokat beletenni. Nekem az volt az érzésem, hogy vannak olyan részei ennek a gépnek, amik kihagyott zicser. Az egyik ilyen, hogyha már van rajta kamera, akkor ugye komolyabb gyártók, vagy más gyártók komolyabb gépei ezt a kamerát nem csak arra használják, hogy ugye akadályokat érzékel, hanem arra is használják, hogy ugye te rá tudjál nézni távolról arra, hogy mit lát a fűnyíró, illetve, hogyha lát bizonyos akadályokat, akkor azokat lefotózza és megjelöli a térképen, és akkor te abból tudod, hogy ott volt valami. Itt ez egy nagyon sematikus, egyszerű térkép, ami azt jelenti, hogy tehát abból tudod, hogy valahol volt akadály, hogy nem lesz lila azon a részen a térképnek a kitöltése, hanem fehér marad, akkor ott valami volt, amit ki kellett kerülnie. De összességében azt gondolom, hogy ugye akár csak a porszívóknál, a fűnyíróknál is az a szituáció, hogy különböző elvárásokhoz, különböző színvonalú és képességű gépeket lehet ajánlani, és az ilyen apróbb kertekbe, ahol nincs óriási terület, amit be kell járni, nincsenek speciális terepakadályok és nagyon sok emelkedő, oda egy ilyen relatív olcsó gép is abszolút megfelel, hiszen ugye a telepítés folyamat tényleg egyszerű, lerakod a bázisállomást, bekötöd az antennát, azon van egy visszajelző LED, ami zölden világít, hogyha látja a GPS-t, ez nyilván sokat segít abban, hogy megtaláld, hogy hova szeretnéd lerakni, utána egyszer körbemész a kerületen, megjelölöd a no-go-zónákat, és onnantól kezdve egy időzítés beállítasz, és magától teszi a dolgát, és hiába van az, hogy esetleg használod a kertet közben, és ezt ide raksz, meg oda raksz, meg ide pakolsz, meg grillsütőt viszel ki, meg akármivel telerakod, a kamerás navigációnak hála, ezeket a dolgokat ügyesen elkerüli. Még van egy fontos dolog, amit nem csak ennél a gépnél, hanem általában az ilyen robotfűnyíróknál el kell mondjak, amik kamerásak, hogy ugye van egy akadály érzékelési érzékenység, ami bizonyos gépeknél úgy van beállítva, hogy centiméter magasan tudod megmondani, hogy mekkora akadályokat ne vegyen figyelembe, és mi legyen az a szint, amikor már azt mondja valamire, hogy akadály. Más gépeknél, mint amilyen az Endbot is, hát alacsony, közepes és magas akadályérzékelést tudsz beállítani, és hogyha nagyon magas a fű, tehát ritkán nyírod, akkor elképzelhető, hogy annyira magas lesz a fű, hogy már magát a fűszálakat is akadálynak látja, és elkezdi foltosan nyírni a dolgot. Ebben az esetben ki lehet kapcsolni az akadályérzékelést abszolút a fűnyíróban, és ilyenkor csak abból fogja tudni, hogy van ott egy akadály, hogy neki megy, és nem tudja eltolni, de egyéb iránt nem kerülget el semmit, hanem ugye a nagyon magas füvet is lenyírja. Úgyhogy ezt az opciót azért vegyétek figyelembe, éppen ezért mondom azt, hogy egy ilyen 200-300 négyzetméteres kertben, mint amilyen ez is, én azt gondolom, hogy a jelenlegi
klíma körülmények között a heti egyszeri nyírás az bőven elég, ezt megcsinálja 2-3 óra alatt, és igazából szinten tartja a füvet, és ugye hát ami általában a robotfűnyíróknak a nagy előnye, hogy ugye mindig csak a fűszálaknak a tetejét csipi le, és ugye belemulcsozza a lecsípett részt magába a fűbe, ami így összességében jót tesz a fű egészségének. Úgyhogy ennyit kell tudjatok a ZenBot M5-ről, a NetRTK-s verzióról. Igazából voltak bizonyos elvárásaim, aztán megnéztem mennyibe került, és rájöttem, hogy azok az elvárások irreálisak voltak. Ha az árához képest nézem a tudását, a kamerás navigációt, a NetRTK-t, meg egyáltalán a vágási képességét, a hangszintjét, az akkumulátoros üzemidejét, akkor azt mondom, hogy ez egy korrekt ajánlat, apróbb kertekbe, amik nem túl nagyok, nem túl összetettek, azokba teljesen érvényes, úgyhogy én nem érzem azt, hogy ez egy rosszul sikerült termék lenne, sőt, kifejezetten azt gondolom, hogy ebben a 200-250 ezer forintos, 600-700 eurós ársávban ez egy jó ajánlatnak számít. Úgyhogy ennyi fért ebbe a videóba. Ha úgy érzed, hogy hasznos volt, akkor és szeretnél még hasonlókat látni, nem vagy még valamiért feliratkozva, amit érthetetlen, akkor nyugodtan most pótolhatod, mert itt az óriási lehetőség, hogy feliratkozz. Ha meg már ezt a videót is feliratkozott állapotban nézted meg, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg a szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!